Muito boa tarde. Quero começar por saudar a presença do meu colega, o meu Ministro dos Negócios Estrangeiros da Hungria. Én szeretettel üdvözlök mindenkit, szeretném először is kollégámat, Magyarország külügyminiszterét köszönteni. Para uma reunião de consultas políticas que foi bastante útil. Politikai kérdésekről tanácskoztunk az imént, nagyon hasznosnak értékelem ezt a tanácskozást. Quero começar por cumprimentar e elogiar a Hungria pela forma muito eficiente como combateu e controlou a pandemia da Covid-19. Először is szeretném Magyarország jó teljesítményét kiemelni a vírus elleni küzdelemben. Szeretném gratulációimat is ezennel átadni. Quero também saudar a Hungria por não colocar nenhuma espécie de limitação à mobilidade a partir de Portugal. És köszönöm azt is, üdvözlöm azt is, hogy Magyarország semmilyen akadályt nem gördített portugál beutazások elé. E quero também registar a forma como podemos cooperar, assim como com outros Estados-membros da União Europeia, em operações de repatriamento dos nossos concidadãos. És szeretném azt is kiemelni, hogy más európai tagállamokhoz hasonlóan a repatriálás folyamatában is nagyon jól tudtunk együttműködni Magyarország és Portugália. As relações bilaterais entre Portugal e a Hungria têm uma longa história e nos últimos anos tem crescido o relacionamento económico entre os dois países. A bilaterális kapcsolataink hosszú múltra tekintenek vissza, és az elmúlt években elmondhatjuk azt is, hogy gazdasági kapcsolataink is mélyültek. Mas também é muito importante o plano cultural e educativo. A Hungria é dos países em que existe ensino de português, quer ao nível secundário, quer ao nível superior, e quero também agradecer à Hungria por isso. De szeretném kiemelni a kulturális és oktatás területén megvalósuló együttműködésünket is. Magyarországon portugál nyelvtanítás úgy középiskolai, mint felső oktatási szinten is zajlik, ezért is szeretnék köszönetet mondani Magyarországnak. A Hungria é observadora associada da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa e nós temos colaborado bem na nossa cooperação com a África. Magyarország a CPLP, a portugál nyelvű országok közösségének megfigyelő tagja, és az afrikai országokhoz fűződő kapcsolataink során is nagyon jól tudtunk együttműködni az elmúlt időszakban. Finalmente tivemos uma troca de impressões muito útil sobre temas que serão muito importantes na presidência portuguesa da União Europeia, a questão do Estado de Direito, a questão das migrações e da política europeia de asilo, e também a questão da estratégia conjunta entre a Europa e a África. A elkövetkezendő portugál elnökség komolyabb főbb témáival kapcsolatban is nagyon jó és hasznos párbeszédet tudtunk folytatni. Ezek a témák a jogállam, a migráció, menekültügyi politika. Obrigado. Jó napot kívánok, tisztelettel köszöntöm Önöket, egyúttal köszönöm szépen a meghívást és a konzultáció lehetőségét Augustónak. Gostaria também de saudar os presentes e agradecer ao meu colega Augusto esta oportunidade de termos aqui uma reunião e termos uma conversa útil. És tisztelettel köszöntöm mindazokat, akik most otthonról élőben követnek minket. Também saúdo todos aqueles que nos estão a acompanhar desde a sua casa neste momento. A kölcsönös tisztelet határozza meg Portugália és Magyarország kapcsolatát. As relações entre a Hungria e Portugal gerem-se pelo respeito mútuo. Elfogadva azt, hogy bizonyos kérdésekről mást gondolunk, három fontos együttműködési területet szeretnék most kiemelni. Aceitando o facto de termos posições diferentes em determinadas áreas, gostaria de realçar três áreas neste momento. Mindenki pontosan tisztában van a magyar kormány migráció ellenes álláspontjával. Penso que todos estão completamente conscientes da posição antimigratória do governo húngaro. De pontosan tudjuk, hogy a portugál kormánynak más politikája van. Sabemos perfeitamente que a política portuguesa é diferente. Viszont van egy közös pont, ahol nagyon hatékonyan és nagyon erőteljesen együtt fogunk dolgozni a következő időszakban. Mas há ponto que partilhamos e onde vamos trabalhar juntos de uma forma muito eficaz. Ez pedig az a törekvés, hogy az Európai Uniónak végre legyen egy hatékony Afrika stratégiája.
E este ponto comum é que a União Europeia tenha uma estratégia para a África forte e eficaz. Szeretnénk, hogyha olyan fejlesztési programokat tudnánk végrehajtani Afrikában, amely javítaná az ott élő emberek életkörülményeit, Gostaríamos de desenvolver projetos de desenvolvimento para a África que pudessem contribuir para a melhoria do nível de vida e circunstâncias de vida dos habitantes da África és lehetővé tenni az afrikai emberek számára, hogy Afrikában találják meg a jövőjüket. e tornar possível que os habitantes desse continente encontrem a chave para o seu futuro no próprio continente, em casa. Magyarország kötött segélyhitelprogramokkal segíti az afrikai országokat, Hungria ajuda esses países africanos com programas de ajuda de crédito ligado. fejlesztési programokkal segíti az afrikai országokat, Também ajudamos através de programas de desenvolvimento és több mint 1000 ösztöndíjat adunk afrikai hallgatóknak Magyarországon. e atribuímos mais de 1000 bolsas para estudantes universitários africanos para a Hungria. A második kérdés, amit szeretnék kiemelni, a gazdasági együttműködés kérdése. Uma segunda questão que gostaria de realçar é a questão da cooperação económica. Egy 7 milliárd forintos magyar-portugál pénzügyi alapot hoztunk létre a közelmúltban. Criamos fundo financeiro luso-húngaro de 7.000 milhões de forintos, Amelyből olyan portugál és magyar közepes vállalkozásokat támogatunk, akik a digitalizáció és a digitális fejlesztések területén tevékenykednek. que tem como objetivo apoiar empresas médias na área da digitalização. Emellett pedig a mai napon aláírtuk az űripari együttműködési megállapodásunkat a Tudományos Minisztériumban. Hoje assinamos o nosso memorando de entendimento relativo às atividades espaciais para fins pacíficos no Ministério da Ciência melynek nyomán együtt fogunk működni a modern műhold technológiák kifejlesztésében, e, portanto, vamos ter uma colaboração no desenvolvimento de tecnologias modernas de satélite, a műholdas adatok cseréjében, na troca de dados de satélite valamint a robottechnológia és a távközlési fejlesztésekben. e no desenvolvimento da robótica e das telecomunicações. Harmadik területként pedig az oktatás területét szeretném kiemelni. Gostaria de realçar como terceira área a área da educação. Magyarországon 4 egyetemen és 8 középiskolában tanítanak portugál nyelvet. Na Hungria ensina-se português em 4 universidades e 8 escolas secundárias. Szeretnénk, hogyha minél több fiatalnak, magyar fiatalnak meg lenne a lehetősége a portugál nyelv megismerésére és megtanulására. Gostaríamos que cada vez mais jovens tivessem oportunidade para conhecer e aprender a língua portuguesa. Ezért is csatlakoztunk megfigyelőként a portugál nyelvű országok közösségéhez. E foi uma das razões para a nossa adesão à comunidade dos países da língua portuguesa. Ösztöndíjakat biztosítunk az onnan érkező hallgatóknak Magyarországon. Garantimos bolsas para os alunos vindos desses países membros da CPLP. A magyar zeneoktatás metodológiáját tanítjuk meg nekik. Estamos a ensinar a metodologia de ensino de música para eles. És fontos vízgazdálkodási fejlesztési programokat hajtunk végre. E também estamos a realizar importantes programas na área da gestão da água. Végezetül pedig szeretném megerősíteni mindazt, amit Augusto mondott. E, portanto, para terminar, gostaria de concordar, apoiar aquilo que Augusto acaba de dizer. Magyarország zöld kategóriába helyezte Portugáliát, így szabad a be- és a kiutazás. Hungria efetivamente colocou a cor verde para Portugal, permitindo a saída e a entrada para os que vêm de Portugal. És a Wizz Air heti 3 alkalommal közlekedtet jelenleg járatot a fővárosaink E között. neste momento, entre as nossas capitais, a companhia aérea Wizz Air garante 3 voos diários diretos. Köszönöm szépen még egyszer a konzultáció Muito lehetőségét, és obrigada köszönöm por a estas meghívást. consultas, Sr. Ministro. Ministro, boa tarde. Começo por uma questão que não está propriamente relacionada com o vosso encontro. A possibilidade, Olyan kérdést szeretnék föltenni, ami nem ezzel a találkozóval kapcsolatos konkrétan. a possibilidade de Portugal entrar para a lista de países que não têm que cumprir quarentena quando cidadãos desses países têm que entrar em Inglaterra. Az Angliával kapcsolatban arról a lehetőségről szeretném kérdezni, hogy Portugália rákerüljön arra a listára, ahol nem kell karantént tartani a ki- és beutazás kapcsán. Queria perguntar-lhe se, antes de mais, confirma que assim vai acontecer, que Portugal vai
juntar-se a esses países e quando é que isso acontecerá e de que moldes, se é todo o país, se são apenas algumas regiões, como é que acontecerá essa situação e já agora que razões, se avançar mesmo essa questão, que razões foram dadas pelo Reino Unido para voltar atrás na decisão anterior? Úgy gondolja, hogy meg fog ez történni, ez a zöld kategóriába való áthelyezés? Ha igen, mikor és hogyan, az egész országra vonatkozóan vajon, vagy csak régiókra, és hogy mik lesznek az okai, amennyiben ez megtörténik, annak, hogy az angol pozíció, álláspont változik. Muito obrigado pela pergunta. Portugal tem informado o Reino Unido constantemente acerca da evolução da nossa situação epidemiológica. Köszönöm szépen a kérdést. Portugália állandóan naprakész információkkal látja el az Egyesült Királyságot a járványügyi helyzettel kapcsolatban. O Reino Unido anunciou que faria uma revisão da sua decisão na próxima segunda-feira, dia 27. Az Egyesült Királyság bejelentette, hogy újra áttekinti, újra gondolja pozícióját, álláspontját a helyzettel kapcsolatban jövő hétfőn. Aguardamos essa decisão. Como compreende, o Ministério dos Negócios Estrangeiros não comenta especulações da imprensa, comenta decisões soberanas de Estados. Így természetesen erre a döntésre várunk mi is. Bizonyára ön is érti, hogy spekulációkkal kapcsolatban nem kommentál a külügyminisztérium, a döntéseket fogjuk majd megfelelő módon kommentálni. Olá, muito boa tarde. Nos últimos dias tem-se falado muito sobre os valores da liberdade e democracia da Hungria. Eu perguntava-lhe se faz sentido estreitar ligações com este país, uma vez que também, pelo que temos assistido, indiretamente tem criado alguns obstáculos em negociações, como por exemplo para o Fundo de Resolução. Azt szeretném megkérdezni, hogy az elmúlt napokban is sokat hallottunk a magyarországi szabadságjogok, demokratikus jogok, jogállammal kapcsolatos problémákról. Van-e értelme annak, hogy szorosabbra vonjuk a kapcsolatot Magyarországgal ebben a kontextusban akkor? Portugal e a Hungria são aliados na NATO e membros da União Europeia. Portugália és Magyarország NATO szövetségesek és az Európai Unió tagországai. E como disse, têm relações bilaterais intensas há muito tempo. És ahogy az előbb is említettem, igen, régen nagyon intenzív bilaterális kapcsolatokkal rendelkezünk. Os governos português e húngaro têm posições diferentes e às vezes opostas em certos domínios. Bizonyos területeken a portugál és magyar kormány egymástól különböző álláspontokat foglal el, sokszor egymással ellentétes, vagy olyan is előfordul, hogy egymással ellentétes álláspontokról legyen szó. E é isso que torna ainda mais importante que os respectivos ministros dos negócios estrangeiros se encontram e debatam entre si de forma franca, leal e honesta. És ez a tény tovább emeli annak a jelentőségét, hogy miniszterek, külügyminiszterek ez esetben találkozzanak és nyílt, őszinte megbeszéléseket folytassanak ezekről a kérdésekről. Vissza kell utasítanom a magyar demokrácia állapota vonatkozásában tett hazug kijelentéseket. Tenho que rejeitar as afirmações falsas relativas ao Estado Democrático da Hungria, a democracia húngara e as liberdades. Ezek politikailag motivált támadások. São ataques politicamente motivados. Semmilyen alapjuk nincsen. Que carecem de qualquer base. Amikor a minket ilyen alapon támadókat megkérdeztem, hogy mondjanak egy konkrét esetet, soha nem tudtak mondani. Quando coloco a pergunta aos que nos atacam que deem exemplos concretos, hanem ilyen homályos percepciókat vázoltak fel. Normalmente esboçam percepções pouco claras relativamente à questão. Mi magyarok még 30 évvel ezelőttig is harcolnunk kell, nekünk magyaroknak még 30 évvel ezelőttig is harcolnunk kellett a szabadságunkért és a demokráciáért. Nós tivemos que lutar até 30 anos pela nossa liberdade. És nem fogadjuk el, hogy azok az országok leckéztessenek minket, akik örökségként kapták a demokráciát. E não aceitamos lições dos países que herdaram apenas essa democracia. Ezért minden ilyen hazug vádat vissza kell, hogy utasítsak a lehető leghatározottabban. Portanto, com toda a veemência e determinação, tenho que rejeitar estas acusações falsas.
Agora está. Boa tarde. Catarina Damoni, da agência Reuters. Pergunta para o Ministro dos Negócios Estrangeiros húngaro. Magyar miniszter úrnak szeretnék egy kérdést föltenni a Reuters ügynökségtől. Segundo a ONG Repórteres Sem Fronteiras, a Hungria é o segundo país da União Europeia pior país em termos de liberdade de imprensa. A Riporterek Határ Nélkül civil szervezet jelentése szerint Magyarország a szabadságjogok szempontjából az Unióban a második legrosszabb helyen áll. Ontem, como sabe, o dono do principal site de notícias independente da Hungria, o Index, demitiu o seu editor-chefe. Mint azt miniszter úr is tudja, tegnap a legfőbb független sajtóorgánum Magyarországon, az Index lemondatta főszerkesztőjét, leváltotta főszerkesztőjét. Esta demissão acontece mês depois do editor-chefe ter avisado que a independência da sua publicação estava em risco devido ao governo húngaro. Ez azután történt meg ez az esemény, hogy egy hónappal korábban a főszerkesztőség figyelmeztette a közvéleményt, hogy függetlenségük veszélybe került. Neste momento, jornalistas, tanto na Hungria como no resto do mundo, estão preocupados com o facto da possibilidade do governo húngaro estar a intensificar ataques à liberdade de imprensa. Magyarországon úgy, mint más országokban, az újságírói körökben egyre nagyobb az aggodalom azzal kapcsolatban, hogy a magyar kormány egyre inkább intenzívebbé teszi a szabad sajtó elleni támadásokat. As perguntas são, como é que reage a estas preocupações? A kérdésem tehát az, hogyan reagál ezekre az aggodalmakra, E se o Sr. Ministro dos Negócios Estrangeiros considera que país, qualquer país, seja a Hungria, seja Portugal, pode realmente ser considerado uma democracia se a liberdade de imprensa não for totalmente livre e protegida. Obrigada. és hogy miniszter úr úgy gondolja-e, hogy Magyarország vagy bármely más ország szabad országnak tekinthető-e, hogyha nincsen sajtószabadság. Nem biztos, hogy jól értettem a kérdését. No tenho certeza se entendi bem a sua pergunta. Tehát Magyarországon egy magán tulajdonban lévő médium főszerkesztőjét a tulajdonos leváltotta. Portanto, o editor de órgão de mídia que está em mãos privadas foi demitido. És ön engem, mint az állam képviselőjét megkérdezi, hogy mit gondolok erről. E a senhora jornalista pergunta-me a mim, como representante do Estado português, o que é que penso eu sobre isto. Tehát ön azt gondolja, hogy az államnak be kellene avatkozni abba, hogy egy magántulajdonos leváltja a főszerkesztőt a tulajdonában lévő médium esetében? Significa então que na sua percepção o Estado deveria intervir quando uma entidade privada decide tomar uma decisão de demissão? Én ezt visszautasítom. Eu rejeito essa posição. Hogy jönne az állam ahhoz, hogy beleszóljon egy magántulajdonban lévő médium tulajdonosának döntéséhez? Como é que o Estado poderia aspirar a ter uma palavra ou intervir ou interferir nas decisões de um órgão de imprensa privado? Nem tudom, hogy az Németországban vagy Portugáliában elfogadott dolog lenne, Magyarországon biztosan nem. Não sei se na Alemanha ou em Portugal isto seria um procedimento aceitável, mas certamente na Hungria não. Ami a magyarországi sajtószabadság állapotát illeti. No que diz respeito à liberdade de imprensa na Hungria, Állandóan hallgatom ezeket a hazugvádakat. estou sempre a ouvir estas acusações falsas. És én megkezdem, hogy mondjanak egy konkrét esetet. Eu aí pergunto sempre, digam-me, mostrem-me um exemplo concreto. Mikor nem írhatta le az újságíró Magyarországon azt, amit gondol? Quando é que um jornalista na Hungria não pode escrever aquilo que pensa? Mely törvény akadályozza meg Magyarországon azt, hogy a sajtó szabad legyen? Nincs ilyen, és senki nem is tud erre a kérdésre választ adni. Qual é a lei que impede a liberdade dos jornalistas na Hungria? Não existe essa lei e ninguém consegue identificá-la, portanto. Kedves hölgyem, Magyarországon ön nem tud megnevezni egyetlen egy olyan szegmenset sem a médiában, ahol ne kormányellenes médium lenne a vezető médium. Nós não conseguimos identificar nenhum segmento dos órgãos da imprensa, dos mídia, em que aquele que lidera o segmento não seja um órgão que está contra as posições do governo. A legnagyobb internetes újság masszívan kormányellenes.
O maior jornal na internet digital é massivamente contra o governo húngaro. A legnagyobb politikai napilap masszívan kormányellenes. O maior diário político também é massivamente contra o governo. A legnagyobb televíziós csatorna masszívan kormányellenes. O maior canal televisivo, igual. A legolvasottabb hetilap masszívan kormányellenes. O semanário mais lido também é massivamente contra o governo. Van esetleg más kérdés még ezzel kapcsolatban? Existe mais alguma pergunta relativamente a esta questão? Szóval egy országot, egy nemzetet alaptalanul, bizonyítékok nélkül, percepciók alapján folyamatosan megkérdőjelezni a demokratikus természetében elfogadhatatlan. Para nós é inaceitável que país seja permanentemente atacado apenas com base em percepções e não em factos. Ok. Muito boa tarde. Thank you very much. Obrigado, Yeah. köszönjük. Köszönjük Thank you. szépen.